A legtöbb anyag, mint például csempe, alumínium műanyag, üveg, tükör, horgany, és sorolhatnám még tovább, illetve a legtöbb valamilyen festékkel, lakkal, zománccal, diszperzittel, műgyantával bevont felületek felújításuk során mindig problémát okoz a megfelelő festékek kiválasztása. Minden felületre más és más alapozót kell megvásárolni, vagy nem lehet megoldást találni a munkadarab alapozására. A Harzó erre a célra fejlesztette ki a Harzó T16 egy komponensű vizes bázisú színezhető, hídképző alapozó festékét. Különlegessége, hogy száradás után bármilyen festék felkenhető rá, legyen az oldószeres vagy vizes bázisú festék. A Harzó T16 hídképző alapozó alkalmazásával például csempefelületre zománcfesték vagy akár beltéri diszperziós festék is felkenhetővé válik. Vagy például alumínium felületre Harzó T16 hídképző alapozó felhordása után kenhetünk diszperzitet, illetve bármilyen oldószeres festéket. A felületeket a műanyag kivételével nem kell felcsiszolni. A T16 közvetlen felkenhető. A lényeg, hogy zsír és szennyeződésmentes legyen. A Harzó T16 kitűnően alkalmas zománcozásnál alapozónak. Gyors száradása véget, száradási ideje kb. 30 perc, 1 óra. Jól csiszolható, 1 óra múlva zománcozható. Arra figyeljünk, hogy mindig a megfelelő fedőfestéket használjuk, mint például kültérben kültérit, vagy vizes helyiségbe vízállót.